A dal, az irodalmi nyelv, a közös kultúra és maga a vámos név is összeköti a vámos elő- vagy utótagból álló nevű településeket, amelyek szövetsége újabb találkozót szervezett Vámosgyörkön, amelynek az apropója a nagy hagyományokkal bíró 11. Virág János énekkari találkozó nemzetközi gálája volt, amelyhez idén 9. ízben csatlakozott vers és mesemondó verseny október 12-én szombaton. Az eseményen Virág János dédunokája és családja is részt vettek. Isten áld meg a magyart! Kezdődött a mai rendezvény. Itt Vámosgyörkön vagyunk, ahol is egy hosszú évek óta egy kórus találkozó, vámos települések kórus találkozója, egyben vers és mesemondó verseny zajlik. A vámos települések mindig nagyon összetartottak. Itt Gerei Zoltán és Hám László vezetésével egy nagyon komoly szervezőgárda, most már hosszú évek óta 17 éve rendezi meg ezt a találkozót, ahol már is nagyon sokan eljönnek, szerte a Kárpát-medencéből. Mi büszkék vagyunk erre a rendezvényre, hiszen a kultúránk gyökerei, azok továbbadják az utókornak a magyarság szeretetét, tiszteletét, és összetartanak bennünket, összetartják a vámos településeket, összetartják ezeket a kórusokat. 2007-ben még Vámosgyörk település hívta életre a szövetséget és a találkozót a barátság és az összefogás jegyében. Jelenleg a szövetségnek 19 magyarországi, szlovákiai és romániai község önkormányzata a tagja. A szövetség célja a magyar kulturális értékek megőrzése és továbbadása határon innen és túl, közelebb hozva egymáshoz a vámos településeken élő emberek kulturális, sport, gazdasági és szabadidős életét. Gratulálok a településnek, köszönjük szépen a szervezést, és minden évben örömmel jövök ide, hiszen, mint ahogy kezdtem is, Isten áld meg a magyart, fontos, hogy a kultúránkat tovább tudjuk adni az utókornak. A szombati rendezvényen Vámosgyörkön, Vámos Pércs, Vámos Atya, Vámos Újfalu, a szlovákiai Felső Vámos és a romániai Vámos Gálfalva énekesei, muzsikusai, szavalói és mesemondói találkoztak a művelődési házban. A találkozások éltetik a kulturális gyökereket, továbbadva azt annak, kinek füle és szíve nyitott annak meghallására.